Sziasztok! Vége az első apa-fia foci tábornak. Most mentek el a résztvevők, most már üres a pálya. Én még itt maradtam, hogy gyorsan néhány gondolatot frissibe megossak veletek. Pénteken nyitottuk meg a tábort. Előzetesen nagyon sokat dolgoztunk rajta, de millió kérdésünk volt, hogy milyen lesz, hogy fogják magukat érezni a résztvevők. Mert nyilván ők is el fogják mondani, meg fogják írni, de mindenki nagyon jól érezte magát. Rengeteget játszottunk, rengeteg gól volt. Én alig vártam, hogy lerakjam a cipőimet, mert óriási izomlázzal küzdök, de pénteken még esős időbe kezdtük, ma meg, mint látjátok, már ragyogó napsütés volt, úgyhogy játszottunk műfüvön háromszor, itt a mellettünk levő csarnokban, pénteken esős időben volt megyei harmadosztályú futballmeccs, volt wellness, sok-sok játék, gombfoci, focikvíz, úgyhogy senki nem panaszkodott, mindenki jól érezte magát, úgyhogy májusban folytatjuk, várjuk a jelentkezéseiteket, sziasztok!